meseszerűen hangzik, de igaz, gyerekkoromban, 5-6 éves koromban egy ilyen 6-8 centis agyonfaragott piros-kék színű ceruzát valóban lenyeltem, addig rákcsáltam véletlenül, lenyelődött, és apám mondta, na, belőled művész lesz. A legnagyobb iskola számomra a gimnázium után eltöltött 4 év az operaházban, ahol ugye álmokat kellett gyártani, és igen, mindig is érdekelt az álom és valóság határán mozgó világ. Mintha ma lett volna, hogy az operaházba sétáltam, és leesett az állam, és az illatok, az enyszag, a színház szaga, az nem véletlen, hogy szokták mondani, hogy a színházban dolgozók az egy nagy család, és akit megfertőzött és megcsapott a színház illata, meg hangulata, az nagyon nehezen tudott tőle elszakadni. A kép megfestésének, ha lenne folyamata, és tudnánk, hogy hogyan, és lenne recept, isteni jó lenne, de sajnos nincs recept. Van olyan képem, ami készül évekig. Van olyan képem, ami oda tudok rittyenteni egy 4-5 óra hossza alatt. Így kell csiklandozni egy képet. Dagasztom a képeket, csiklandozom, befordítom, kifordítom, hagyom pihenni az agyamat, a képet, hagyom beszáradni, mert az anyag is dolgozik. Meg kell küzdeni a festékkel, meg kell küzdeni az anyaggal is. Kezdem élvezni. Most már elmehettek, én már benne vagyok a munka. Van benne egy kis líra, egy kis humor, és végül is a groteszk az líra plusz humor. A Dalit egyszer megkérdezték, hogy legyen szíves mester, mondja meg, mi az a szürrealizmus. Kihúzta magát, és azt mondta, a szürrealizmus én vagyok. A képeim, én azt mondom, én vagyok. Ha nem, akkor nem érdemes csinálni.